Mélyen tisztelt bíróság! Jelen előterjesztésemben vádolom Bánk Bánt, Magyarország nagyurát. A vád tárgyát képző tényállás a következő. Bánk Bán 1213. szeptember 28-án a kora esti órákban II. Endre királyunktól kapott hatalmával visszaélve, önkezével egy törrel vetett véget Gertrudis királynőnk életének. Említett cselekménye alapján vádolom a büntető törvénykönyvről szóló 1192. évi 4. törvény 166. paragrafusa ütköző és a büntető törvénykönyvről szóló 166. paragrafus 1d és e pontja szerint minősülő hivatalos személy elleni különös kegyetlenséggel Istenünk 10 parancsolatának 5. pontját felrúgva elkövetett emberölés büntet elkövetésének megállapítására. Kérem a bíróságot és indítványozom, hogy a büntet súlyának megfelelő ítélettel sújtsa az ország főurát. Mélyen tisztelt bíróság! Felháborítónak és elfogadhatatlannak érzem az előttem szóló szavait. Ugyanis ügyfelem, Bánk Bán esetében nem szokványos problémával állunk szemben. Aki csak felszínesen tekint az ügyre, úgy érezheti, az az érzés támadhat benne, valódi indíték nem állt bánunk rendelkezésére. De a gyilkosságot nem holmi féltékenységből vagy hatalmi vágyból követte el. Tisztelte királyát és minden parancsának eleget tett. Ez abból is látható, hogy a király távol létében nádori címének eleget téve járta az országot, segített a szenvedőknek. Eközben Gertrudis királyné felelősségtudatával nem törődvén a királyi udvarban mulatta idejét. Ez még nem minden. Bánk távollétében otthon maradt feleségét, Melindát, a királyné öccse, Otto megpróbálta elcsábítani. Ezzel óriási érzelmi megrázkódtatásba sodorva Bánt. Védencem útjáról hazaérve rendezni akarta a problémát. A királynő nem mutatott hajlandóságot, ócsárlásával tovább rontotta a helyzetet. Tört rántott és Bánkot vette céljául. Bánk reagálva a helyzetre önvédelemből kirántotta a tört a királynő kezéből. Ezután a bal szerencsének köszönhetően a tör Gertrudis érte. A fenti eseményekből egyértelműen látszik, Bánk Bán ártatlan. Cselekedetét Gertrudis királyné ellen önvédelemből tette, önmaga és hazája becsületéért. Sőt! Jaj, belefegyek a kamerába? Nem tudom. De menjek azért. Nem menjem el még.